Sports. Sport. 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 I enjoy doing sports. Szeretek sportolni. Szeretek sportolni. Szeretek sportolni. Soccer is my favorite. A foci a kedvencem. A foci a kedvencem. A foci a kedvencem. Running is one of my hobbies. A futás az egyik hobbim. A futás az egyik hobbim. A futás az egyik hobbim. I play basketball in my free time. Szabadidőmben kosárlabdázom. Szabadidőmben kosárlabdázom. Szabadidőmben kosárlabdázom. I play tennis on the weekends. Teniszezek a hétvégéken. Teniszezek a hétvégéken. Teniszezek a hétvégéken. Swimming in the water. Úszás a vízben. Úszás a vízben. Úszás a vízben. Cycling in the fresh air. Kerékpározás a friss levegőn. Kerékpározás a friss levegőn. Kerékpározás a friss levegőn. Playing chess is an intellectual challenge. A sakkozás egy intellektuális kihívás. A sakkozás egy intellektuális kihívás. A sakkozás egy intellektuális kihívás. I work out at the gym. Az edzőteremben edzek. Az edzőteremben edzek. Az edzőteremben edzek. I like extreme sports. Kedvelem az extrém sportokat. Kedvelem az extrém sportokat. Kedvelem az extrém sportokat. I participate in competitions. Versenyeken veszek részt. Versenyeken veszek részt. Versenyeken veszek részt. The soccer match was exciting. A foci meccs izgalmas volt. A foci meccs izgalmas volt. A foci meccs izgalmas volt. I want to improve my fitness. Szeretnék javítani az állóképességemen. Szeretnék javítani az állóképességemen. Szeretnék javítani az állóképességemen. Sailing on the water. Vitorlázás a vízen. Vitorlázás a vízen. Vitorlázás a vízen. Playing volleyball on the beach. Röplabdázni a tengerparton. Röplabdázni a tengerparton. Röplabdázni a tengerparton. Sports. Sport. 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 I enjoy doing sports. Szeretek sportolni. Szeretek sportolni. Szeretek sportolni. Soccer is my favorite. A foci a kedvencem. A foci a kedvencem. A foci a kedvencem. Running is one of my hobbies. A futás az egyik hobbim. A futás az egyik hobbim. A futás az egyik hobbim. I play basketball in my free time. Szabadidőmben kosárlabdázom. Szabadidőmben kosárlabdázom. Szabadidőmben kosárlabdázom. I play tennis on the weekends. Teniszezek a hétvégéken. Teniszezek a hétvégéken. Teniszezek a hétvégéken. Swimming in the water. Úszás a vízben. Úszás a vízben. Úszás a vízben. Cycling in the fresh air. Kerékpározás a friss levegőn. Kerékpározás a friss levegőn. Kerékpározás a friss levegőn. Playing chess is an intellectual challenge. A sakkozás egy intellektuális kihívás. A sakkozás egy intellektuális kihívás. A sakkozás egy intellektuális kihívás. I work out at the gym. Az edzőteremben edzek. Az edzőteremben edzek.
Az edzőteremben edzek. I like extreme sports. Kedvelem az extrém sportokat. Kedvelem az extrém sportokat. Kedvelem az extrém sportokat. I participate in competitions. Versenyeken veszek részt. Versenyeken veszek részt. Versenyeken veszek részt. The soccer match was exciting. A foci meccs izgalmas volt. A foci meccs izgalmas volt. A foci meccs izgalmas volt. I want to improve my fitness. Szeretnék javítani az állóképességemen. Szeretnék javítani az állóképességemen. Szeretnék javítani az állóképességemen. Sailing on the water. Vitorlázás a vízen. Vitorlázás a vízen. Vitorlázás a vízen. Playing volleyball on the beach. Röplabdázni a tengerparton. Röplabdázni a tengerparton. Röplabdázni a tengerparton.